Szeretettel köszöntelek! A pékségekben kapható keltészták közül nagy kedvencem a lekváros kifli. Kaptam finom házi lekvárt, úgyhogy az volt az első gondolatom, hogy ennek bizony ebben a kifliben lesz a legjobb helye. 8 nagy kiflit sütöttem, de 16 kicsi is készíthető belőle. Szükséges hozzá 500 g liszt, 300 g tej, 50 g cukor, 2 tojássárgája, 50 g vaj, 25 g friss élesztő és egy csipet só. A tejbe szórtam a kimért cukorból egy keveset, és belemorzsoltam az élesztőt. Félretettem pár percre, hogy az élesztő felfusson benne. A lisztbe belekevertem a csipet sót, majd hozzáadtam a tojássárgáját, a cukrot és az élesztős tejet. És az egészet alaposan összegyúrtam. Én kézzel szeretek dagasztani, de természetesen géppel is végezhető. A végén gyúrtam bele a vajat. A tészta akkor lesz jó, ha felveszi az összes lisztet, és nem ragad sem a tálhoz, sem a kezünkhöz. Letakartam, és meleg helyen 1 órán át kelesztettem. Amikor megkelt, kinyújtottam kör alakúra, és 8 részre vágtam. Ha kicsi kifliket szeretnél, akkor előbb felezd meg a tésztát, és külön-külön nyújts ki, és úgy vágd mindkettőt 8 részre. A szélesebbik részére tettem a lekvárt, majd feltekertem. Sütőpapíros tepsire helyeztem, és letakarva pihentettem még 15-20 percig, míg a sütő bemelegedett. Mielőtt betettem volna a sütőbe, a tetejét lekentem felvert tojással. 180 fokos sütőben 20 perc alatt megsütöttem. Nagyon finom, puha, szívből ajánlom, hogy készítsd el te is. Köszönöm, hogy megnézted a videót, legyen szép napod!